Györgyi már nagyon rég győzögett, hogy erre a témáról is beszéljek, amit ugye szerint a sikertudománynak tervezünk alapotban. És igazából egy olyasmi, ami tényleg alapotban körben egy harmada ezzel foglalkozik, ez nagyon komoly tudományág. Ennek egy kicsit a felszínét, a felső végtelét szeretnénk megosztani most. De kezdjük egy egyszerű tesztet. Szeretnék most mutatni három egy integyeként, és az a kérdésem, hogy emeljétek fel a kezeteket akkor, ha ismeritek azt, elég, ha felismertek, hogy tudjátok, hogy ez egy fizikus, vagy egy vendéglő tulajdonos, vagy valamilyen. Nem muszáj pontosan mellé rendelkezni. Tehát tisztaz, hogy csak akkor kérek ezeket, ha felismeritek. Jó? Ha nem, akkor teljesen rendben van, és nem lehet rossz választ adni. Például itt van az új ember, ki ismeri fel. Két, három, ilyen. Jó, nem Marx. Jó, következő. Nem Majmon János. Jó, rendben van. Kik ismerik a következőt? Na, ez az igaz. Tehát milyen érdekes az, hogy mindenki felismeri az Einsteint, és majdnem senki se ismeri fel kivétel a tisztelt kivételnek a Bardint és a Maxwellt. Mert mi is ismerik fel. Viszont John Bardon volt az az illető, aki egyedüli fizikus, aki valaha két fizikai Nobel-díjat kapott, és ő hozta nekünk a szupravezetést és a tranzisztort. Maxwell pedig volt az a fizikus, aki az 1800-as években az elektromosságot és a elektromosságot, a mágnesességet egyesítette egyetlen elmélettel. Tehát az elektromágneses elméletet hozta nekünk, de ezen kívül elindította azt a fizikai gondolkodást, amit mai napig követnek a fizikusok, hogy az összes erőt kell egyesíteni, mindegy az elektromosság és a mágnesesség ugyanez, akkor ugyanabban az elmélet lekérjük a gravitációt és a gyenge és az erős kölcsönhatásokat. Az Einstein az élete végéig ezen az elméleten dolgozott, és nem sikerült neki. Mondhatnánk azt is, hogy ha a Bardonnek és a Maxwellnek a munkásságát kivennénk a társadalomból, akkor egy nagyon-nagyon más világban élnénk. Nem lenne mobiltelefon, nem lenne számítógép, nem lenne digitális hangosítás, tehát tényleg egy nagyon-nagyon más világban élnénk. Ha Einsteinnek a munkásságát kivennénk a társadalomból, lényegében észtesebb. Na most a kérdés az, hogy miért van ezek után az, hogy mindenki felismeri Einsteint, és nem ismeri fel Bardont és Maxwellt, igaz? És lehetséges az, hogy tényleg Einsteinnak van valami, a munkásságának egy olyan része, ami valamiért annyira híressé teszi őt. Na most ahhoz, hogy megértsük, mennyi visszajelzünk, hogy Einstein hogyan vált híressé. Na most ez nem 1905-ben történt, amikor az egyenlő MC-jegyet leírta, és amikor a relativitás elméletet bevezette, ekkor fontossá vált a fizikusok számára, nem azok, hanem egy néhány évvel belül, de lényegében csak a fizikusok tudtak róla. Nem 1915-ben történt, amikor az általános relativitás elméletet írta le. Akkor már nagyon fontos volt, mint fizikus. De nagyon kevés ember ismerte azon a világon. Nem is, először, mikor a világ kezdte észrevenni az Einsteint, az 1919-ben volt, mert az angol kutató Eddington elment és az északi sarkra is felfedezte azt, hogy valóban a fény elgörül a nap körül, ami az első kísérleti bizonyítása volt a relativitás elméletnek, nagyon nem triviális kísérlet volt, nagyon nem triviális eredmény, és ez volt az a pillanat, amikor az Einstein és a relativitás főcímmé vált a világon több országban, beleértve Amerikát, beleértve Angliát. Különösen nagyon jó volt Angliában egy német kutató pozitív dolgairól beszélni, mikor éppen háború volt a két ország között. Ott egy ilyen részes az egész dolgok. De minden csoda 15 percig tart. Tehát az Einstein és az egész relativitás elmélet úgy elmúlott, mi minden más tudományos eredménnyel megtörténik, hogy egy néhány napig, néhány hétig beszélünk róla és elfelejtjük. Ez különösen igaz Amerikán belül. Amerikában 1919 nyomán Einsteinről egy nagyon-nagyon negatív vélemény alakult ki. Miért? Mert ő állítólag egy olyan kijelentést tett egy egyik interjúában, hogy azt, amit ő csinál, igazából csak 6 ember érte.
És ezek után az Einsteinról való kép az Amerikában az volt, ő egy arrogáns, vaskalapos német fizikus professzor. És beszélcikkek voltak 19 után a New York Times-ban, hogy mi ebből nem kérünk. Amerika hisz az alkotmányban, és csak olyan dolgokban hiszünk, amit az átlag ember az úton meg tud érteni, és nem kérünk az ilyen német professzornak az ügyeiből. És az egész dolog elfelejtődött. 1921-ben Einstein fontos volt a tudomány számára, de el volt felejtve. Viszont 21 áprilisában hirtelen nagyon-nagyon híressé válik. Mi az, amit ő tesz? Semmit. Mi történik vele? Azt történik vele, hogy eljön Amerikába, először feleségét vegyük, megérkezik a hajója, és két újságíró, a New York Times-tól és a Washington Post-tól szintén elmennek, hogy azért fontos az Einstein nevű professzor, hogy interjúoljuk meg. És megdöbbenésükre több ezer embert látnak a hajónál, akik mind éjjeleznek, mikor a Einstein leszállt a hajóról, és utána berakják egy autóban, és körbe parázézzák New York-ban, ahol ilyen tömegek állnak körülötte és éjjeleznek neki. Mi történik ezek után? Másnap a New York Times megjelenik, és a Washington Post szalad címmel hozván, Einstein megérkezett Amerikában ezer vártán. Na most, hősi fogadtatás csak igazi hősöknek adott, igaz? Tehát hirtelen az Einsteinnak az aurája megváltozik. Hogyan változik meg? Úgyhogy hirtelen mindenki akarja látni, mert ha már ezek jöttek át, hogy találkozunk vele, akkor ő csak egy nagyon-nagyon fontos ember lehet. És ez az a pont, amikor Einsteinnak a sajtója és a világnak a megítélése pozitívá változik, és Amerikán és nyugaton keresztül az egész világ nem csak fizikusként kezdi látni Einstein, hanem ikonként. Tehát a tudomány hősévé avatják. Most a kérdés az, hogy miért volt az a több ezer ember ott? Igaz? Mit tudtak ők, amit az amerikai újságírók nem tudtak? Na most ez így egy 15 év ezelőtt került két történésznek a munkájából, aki összevetette az amerikai sajtót a helyi zsidó sajtóval. Hogy kiderüljön az, hogy Einstein nem tudósként jött Amerikába, hanem a cionista delegációnak a részeként. A budapesti születési Herbst-tivadarra, a Weizmannnal és az Ushinkinnel, Weizmann lesz később Izrael elnöke, első elnöke, és Ushinkin pedig a cionista mozgalomnak a vezetője. Ez a több ember nem Einstein után jött, ők Weizmann-t akarták látni. És Einstein a delegációnak a része volt. A zsidó újságok igazából csak megemlítik, hogy az a német professzor Einstein is ott van a delegációban, akinek a szerepe az, hogy a Jeruzsálemi Egyetem számára pénz gyűjtsön. Viszont az amerikai újságoknak gőzük sincs a cionizmusról 1921-ben. Ők csak azt látják, hogy ezen várják Einstein, és ezen keresztül őt hőssé alatják. Na most, nagyon sok érdekes kérdés megfelelhető, igazán. Mert a kérdés az, hogy mi a kapcsolat valójában a teljesítmény és a siker között? Milyen elfogadjuk azt, hogy az Einsteinnak van teljesítménye? Tényleg nagyon fontos cikkeket tett le az asztalra. Ez mesedikül lehet. De ugyanakkor Barden is és Maxwellnek is nagyon fontos teljesítménye van, és nagyon nehéz összehasonlítani, hogy ki igazán jó fizikus. Barden vagy Einstein. Az biztos, hogy a Bardennak a hatása ránk sokkal nagyobb, mint az Einstein. Viszont a kérdés az, hogy valójában mi a kapcsolat a teljesítmény és a siker, a népszerűség és a hírnév között. Általában azt szeretjük gondolni, hogy ez nagyon egyszerű ez a képlet. Ha van teljesítmény, van siker. Minél nagyobb a teljesítmény, annál nagyobb a siker. Viszont láttuk azt, hogy az Einsteinnak a sikere, vagy a hírneve, az nem akkor történt, amikor a tudományos sikere történt, hanem sokkal tovább eltolódva az időben. Na most ahhoz, hogy megértsük a kettő között a kapcsolatot, igazából azt is meg kell értsük, hogy a teljesítmény és a siker az két nagyon különböző állatfajta. Ugyanis a teljesítmény az rólunk szó. Az, hogy milyen gyorsan tudok én futni, az, hogy a futó vagyok, milyen szépen tudok hegedülni, milyen jó szakcikeket tudok írni, és így tovább. A siker pedig arról szól, hogy a közösség mit lát ebből és hogyan értékelni. Tehát míg a teljesítmény az egy egyéni tulajdonság, addig a siker az egy közösségi tulajdonság. Na most
Az a rengeteg könyv, ami a sikerről szól, a siker pszichológiáról, az üzletéről és így tovább, azok igazából a teljesítményről szólnak. Igaz? Azt akarják mondani, hogy hogyan leszünk jobb üzletemberek, hogyan leszünk jobb zenészek, hogyan leszünk jobb valamik, és általában ignorálják azt, hogy siker önmagában, szóval csak siker önmagában nem létezik, teljesítményre szükség van, de nem automatikusan hozzáérte a sikert, és a siker alapjában egy közösségi tulajdonság. Na most, hogy a kettő között a kapcsolatot megértsük, ahhoz fontos nekünk az, hogy tudjuk különmérni a sikert és a teljesítményt, igaz? Tehát, hogy hogyan jön létre egyikből a másikból. És van egy néhány terület, ahol ezt pontosan lehet mérni. De egyébként nincsen sor. De a sport az, ahol lehet nagyon mérni a sikert és a teljesítményt egymástól függetlenül. Például nézzük meg a Novák Gyokovicset, aki pillanatilag most a legjobb teniszelőnek számít a férfiak közül. Rengeteg dolgot lehet róla mondani. El lehet mondani, hogy 2014-ben 27 millióan kerestek rá az interneten. Első vagy második volt a helyezésben a teniszben. 11 ezer pontot gyűjtött össze teniszben. 61 meccset megnyert, 8-at elveszített. Több mint 2 millióan látogatták meg az ő Wikipedia oldalát. Több mint 14 millió dollárt nyert a meccseken keresztül, és több mint 21 millió dollár kapott egyébként támogatásként. Ezeket a számokat szokták prodigálni, amikor a tenisszerzőnek a sikereiről beszélünk. Valójában itt egy két dolog össze van velünk, és ez gondolom, hogy nyilvánvaló. Igaz? Össze van a teljesítmény és a sikereiről legyőnye. Ugyanis igazából a teljesítményben arról szól, hogy 61 meccset megnyert és csak 8-ot vesztett el, ennek következtében kapott egy bizonyos pontszámot, ennek következtében jön létre neki a ranglistán a helyezése, és ennek következtében nyerte meg a 14 millió dollárt, mert az egyedében a nyert meccsekért van. A másik oldalon pedig a sikermérték az, hogy hány ismerik, hány keresnek rá, hány jönnek a Wikipedia oldalára, és mennyi támogatást kap igaz. Ezek már sikermértékek, ezek közösségről szóltak. Most például a lapunkban mi csinálunk azt, hogy próbáljuk megérteni egy ilyen esetben, hogy mennyire tudja meghatározni az, amit ő a pályán csinál, azt, amit sikermértéknek nevezünk. A siker, a pályán, amit csinál az egyében az, hogy pontosan milyen meccset nyer, meg mit veszít, kivel játszott, milyen, éppen milyen versenyen volt és így tovább. A siker, nagyon érzékeny sikermérték most a sikermérték számunkra, az a Wikipedia látogatottság, ahol naponta lehet látni, hogy minden Wikipedia oldalra hány jönnek, és nagyon specifikus az illetőre. Tehát lehet érzékenyen figyelni azt, hogy mennyire ismert, mennyire népszerű az illető. Itt jobb oldal látható az ő Wikipedia látogatottsága, látható az, hogyha nagyon fontos meccset játszik, fontos ellenfél, akkor rengeteg érnek az oldalára, mikor éppen nem játszik sebesült, vagy éppen nincsenek meccsek, akkor lényegében eltűnik a látogatottsága. Amit mi kimondtam a laborban csinálunk, az az, hogy ilyen képleteket, ilyen boldog képleteket hozunk létre, amely nézi azt, hogy hogyan nyertek és vezettek a játékosok, nem csak ő mindenki más, és abból megjósolja azt, hogy valójában szerintünk hányan lesznek erre kíváncsiak. És ez ijesztően jól működik, az, hogy mennyire jól azt fogjuk látni, tehát látható az, hogy a kék vonalak az, hogy valóban hányan látogatták meg, és a piros vonalak azt adják, hogy hányat jósoltuk, hogy meg fogják azt látogatni annak alapján, hogy éppen kivel hol mit játszott. Mi az, amire ez utal? Ez nem csak ráérvényes egyébként az ő adata, de minden egyes profi teniszről ezt meg tudjuk menni, meg nézni, és többire mindegyikre ennyire jól működik. Ami azt jelenti, hogy a sport az egy nagyon érdekes teljesítménycentrikus terület, ahol igenis a teljesítmény meghatározza a sikert. És minél jobb teniszező valaki, annál pontosabban meghatározza, a gyenge teniszező között még van mozgás lehetőség, valaki esetleg népszerűbb, mint amit elvárnánk a pályán, mert tegyük fel elmegy egy nagyon figyelmes színésztő feleségül, van erre példa, de az igazából a jó teniszező között nincsen erre példa, azért mert akkora figyelmet kapnak a sporton keresztül, a kiemelkedő teljesítményen keresztül, hogy nem lehet azok manipulálni más eszközökkel. Tehát ez a jövő, hogy ebben a területen igenis egyenlő a kapcsolat. A legnagyobb baj igazából az egész sikersztoriban az, hogy sport majdnem az egyedüli terület, ahol a teljesítményt mérni lehet. Legtöbb területen belül reménytelen. Hogyan lehet összehasonlítani két tudósnak a működését igazán? Mennyire megy a hatása? Hát egyik több cikket ér, mint a másik, egyik fontosabb helyen megy és tovább. Hogyan lehet két metodónak a működését összehasonlítani és legtöbbször a legtöbb mérőszám, amivel összehasonlítjuk ezt az egyéneket, azok keverik a sikert a teljesítményre. Tehát nem lehet őket közön választani.
Ilyen például a tudomány esetre is, hogy hozok egy példát, hogy néz ki például ott egy életpálya. Először is kérjük arra, hogy mit mond a teljesítmény kialakulására a pszichológia. És erre vannak ilyen klasszikus, ilyen kézzel rajzolt törvények, amik azt mondják, hogy ha valamiben neked nekifogunk, akkor az elején az rosszul megy, igazán? És akkor ahogy egyre jobban beletanulunk abban a témában, akkor a teljesítményünk növekszik, és el fogunk érni egy ilyen csúcspontot, amikor maximális teljesítményünk van, ami többnyire megmarad egyébként az életünk során, ha azt folytatjuk. Legfeljebb enyhén csökken az élet később részén, amint bizonyos kognitív képességek kezdnek megszűnni. Tehát ez a jó kép, hogy ahogy érjünk, a teljesítmény az növelhető tanuláson keresztül, és megmarad hosszú távon, tehát nem esik drasztikusan vissza. Ha jól megnézzük, ez látható az én pályámon keresztül is. Amit itt látok, az az összes cikk, amit én valaha írtam, és a pontok annak felel meg, hogy mindegyik cikk hány hivatkozást kapott, a hivatkozás arra volt, hogy hány másik cikk írott annak alapján, az a tudományon belül egy cikk fontosságának a mérőszáma. Minél több van a hivatkozásokból, annál fontosabb ez a cikk. Ha jól megnézzük az én pályámat, akkor látható szépen ez a felmivelő görbennek talán a szaturáció, vagy lecsengés igaz-e. Az első 10 évben rengeteget dolgoztam, de nagyon kevés eredményt írtam meg, igaz? Rengeteg cikket publikáltam, de nem volt egyiknek semmi hatása. Ez jelentősen megváltozott 1999-ben, amikor rátértük a házadokkal foglalkozni, az nekünk az izgalmas időszakok, igen, akkor minden nagyon jó meg, és akkor jön az utána való 10 év, amit legutána van, na most ezek az adatok nem teljesek, amik itt vannak, mert még nem telt el elég időt, tudjuk, hogy hány hivatkozás lesz ottan. Az alapvető kérdés az, hogy tényleg hogy állok ott? Tehát van-e még esélyem, hogy egy fontos cikket publikálják, hogy igazán ebben a kategóriában. Tehát, na most ez egy érdekes kérdés, amivel a pszichológusok foglalkoztak, és van egy néhány tévhit a levegőben. Az egyik tévhit, ami különösen a kvantummechanikából jön, hogy csak fiatal emberek tudnak kreatív dolgokat csinálni. Ha megnézzük a kvantummechanika úttörét, a kiderül, hogy mind a 20-as éveiben tették a nagy felfedezéseiket, ez Einsteinről is igaz történetesen, ebből nagyjából reménytelen az, hogy egy bizonyos például 30 éven túl már nem lehet fontos felfedezést csinálni fizikusként, ez a tévhit. Na, most kíváncsi voltunk, hogy ez igaz-e? Úgyhogy megvolt minden egyes kutatónál, aki valaha a 20. században cikkeket írt, megnézzük az összes fizikus például, megnézzük, hogy mikor írta meg a legfontosabb cikkét, például az esetében ez 13 évvel az első cikken után történt. Ez nagyjából megfelelnek a 10.000 órának, amiről biztos sokan hallottatok, hogy kb. 10 évet, 10.000 órát kell tanulni, valamit, amit végül összejön azt, hogy megtörténik az áttörés. Tehát azt mondtuk, hogy az ilyen esetében ez nagyjából igaz is, de megnézzük az összes kutatónál, hogy hol van ez a csúcspont. És a meglepődött számunkra, hogy nem volt igaz egyébként az, hogy van egy ilyen időszak, hanem azt láttuk, hogy ez a csúcspont ez teljesen egyenletesen el van elosztva az emberi pályáján keresztül. Lehet a legelső cikk, lehet bárhol középen, vagy lehet akár a legutolsó cikkja a karriernek. Tehát ez egy nagyon különleges dolog volt, mert azt láttuk, hogy nem lehet megjósolni, hogy mikor történik az áttörés egy egyéni karrieren belül. Teljesen jelentős az élete során. Mondok két nagyon szép példát erre. Frank Wilczek, aki a Bostonban az MIT professzor, 2004-ben kapott fizikai Nobel-díjat, egy olyan cikkért, amit 40 évvel ezelőtt, azelőtt 73-ban diákként az életében a legelső cikként írt. Tehát, és ugyanakkor ott van, a John Daniel Julianber, aki kémiai Nobel-díjat kapott 2002-ben, két évvel korábban, egy olyan tanulmányért, amit azután írt, hogy a Yale erőszakosan nyugdíjba küldte őt. Tehát mondjuk Amerikában nem lehet professzorokat nyugdíjba küldeni, de a laborját le lehetett zárni, ami megtörtént, kísérleti vegyész volt. Bezárták a laborját, utána volt az, hogy átment egy másik egyetemre, új labort indított, és ott tette meg azt a felfedezést, amiért 15 évvel később Nobel-díjat kapott. Tehát lényegében, ami azt illeti, hogy ha a kreativitást nézzük, akkor annak valahol nincsen kor. De nem csak a tudományban, hanem ez nem végelnek a Facebookon, mindig azt képzeljük igaz-e, hogy ilyen startup cégeket csak fiatalok tudnak indítani. A jó példa ez a Mark Zuckerberg, 19 éves korában indította a Facebookot. De ha megnézzük, hogy a Silicon Valley-ben található nagy cégeknek az indítói milyen korosztályban vannak, kiderül, hogy van ott minden.
Sőt, a 19 éves az a kivétel, abból nagyon kevés van, igaz-e? De az egész korosztály átfedik el az ilyen sikeres cégeknek az indítói. Tehát valahol, hogyha jól meggondoljuk, akkor a kreativitás a szóval. Hogy valamiben sikeresek, egy akár zene, akkor tudomány és így tovább. És hogy valahogy lehet látni már előre, hogy ez most meg fog történni, mert egyre jobbakká válunk, igaz a pszichológus azt mondja, hogy egyre teljesítményünk egyre jobb. És talán, hogyha már összejött, akkor tudjuk folytatni ezt a ritmust, igaz? Úgyhogy azt mondtuk, hogy nézzük meg, hogy ez így van-e a fizikusok számára. Úgyhogy az összes fizikus megint előbúztuk 1900-ból maig, akiknek a karrierünk nagyjából lezárult, és megnéztük, hogy hogy néznek ki az impactja azoknak a cégek, aminek a legfontosabb cikkük előtt publikáltak, illetve utána az előtte való kis cikk, és utána való kis cikk. Azt reméltük, hogy, és ezt szeretnék látni most együtt is, hogy valahogy kezd növekelni az impact, tehát hogy kezdnek beletadni a tudományban, igaz, amikor elérik ezt a csúcspontot, és utána fönn tudják tartani ezt a szintet. Na, így néz ki az eredmény. Ami nagyon megdöbbentő számít. Ezt mi a laborban új görbének nevezünk. Igazából arról szól, hogy valamilyen szinten nem látjuk a sikernek az érkezését, és nincsen ennek következménye a hosszú távon. Tehát ez valahol megint aláhúzza azt, amit korábban mutattam, igaz-e, hogy nagyon nehéz belátni azt, hogy mikor fog az áttörés történni, és általában nagyon szinguláris. Nem arról az, hogy nem lehet ezt valamilyen módon megismételni. De tényleg nincsenek nagyon nyilvánvaló elvélek, legalábbis a tudományunk belül. Na most, hogy kicsit összefoglaljam, hogy mit szerettem volna itt mondani. Mondjuk el, hogy mi az egyetemnek a szerepe. Mit ígérünk mi egyetemi tanárok? Mit ígérünk? Mi ígérünk nektek és ígérünk a gyerekeinknek, igaz? Azt ígérjük, hogy mi megtanultunk benneteket jobb kutatóvá válni, jobb verset írni, jobb festményt festeni, vagyis a teljesítményeket meg fogjuk növelni, igaz? Ebből van az a hit, hogy a teljesítmény és a siker között egyenlő kapcsolat van. És valóban teljesítményre szükség van ahhoz, hogy a siker valamilyen szinten összekörjön. De viszont amit látok ezeken a példákon keresztül, ez messze nem egészséges. Nem egészséges. Végül is ez a filozófia mögött a hit az, hogy a sikernek a kulcsa az bennetek van. Tehát, hogy mindenki magát hordozza, mi is hallottuk ma ezt nagyon sokszor. És ez tényleg így van, hogy valamilyen módon a teljesítményt meg kell, hogy növeljük. Amiről én szerettem mondani, valahogy ráérezettem együtt, hogy ez nem elégséges, hanem a siker az részben rólunk szó, részben pedig a közösségből megadjuk áldozva. Ugyanis siker nem létezik akkor, ha a közösség nem értékeli azt, igaz? És az legnagyobb probléma végül is ezzel az egyéncentrikus koncentrációval az, hogy nagyon-nagyon nehéz a teljesítményt pontosan mérni az egyének között, erre mindjárt meg fog térni. De viszont ennél annél könnyebbé is mi fog keresni, ahogy az a közösségnek a véleményét meglátni. Tehát alapélővel a siker az egy közösségi tulajdonság. Arról szól, hogy hogyan reagálunk egy egyének a teljesítményére. És lehet egyes egyéneknek ugyanolyan mértékű teljesítményre nagyon pozitívan, illetve nem nagyon pozitívan reagálni. Na most, az elmúlt néhány évben végül is létrejött egy ilyen tudományágat, a sikertudományágat nevezünk, amiben már nagyon sokan dolgoznak, ami valahol megpróbálja ezt a kapcsolatot találni a siker és a teljesítmény között, valahol ez az egyik célunk, és az valahol beáldozódik ebben az egész big data-vonalban, ugyanis a teljesítménynek a megmérése nagyon-nagyon nehéz, igaz? Mert akkor azt jelenti, hogy egy egyénről kell nagyon sokat tudni. A sikernek a mérése sokkal könnyebb,
Na, sikernek rengeteg mérő szállalni, és akkor nem egy egényben nézek, nem egy adatpontot keresek, hanem több millió adatot próbálok leszűrni azt, hogy mit gondol a közösség arra az egyénről. Például hányan hivatkoznak egy cikkre. Nem azt kérdezem, hogy mennyire jó a cikk, azt nem tudom eldönteni. De azt, hogy hányan beszélnek róla, azt igenis nagyon fontosan meg tudom érni. Ez a kutatás egy néhány érdekes alapvető törvényszerűséget már feltárt. Az egyik arra vonatkozik, hogy mennyire különbözik a teljesítményünk. Mi úgy képzeljük, ha valamivel jobb vagyunk, akkor sokkal jobbak leszünk, mint a versenytársaink. Minden mérés arra utal, hogy a csúcson, tehát a jó teljesítményű egyének között nagyon pici különbségek vannak. Tehát nagyon nehéz mérni azt, hogy valaki valakinél jobb, hogyha valaki úgy az élvonalban van. Nagyon jó példa ez a sport, igaz-e? Ha jól megnézzük, akkor az olimpiai győztes csak egy 100 másodperccel fut gyorsabban, mint az olimpiai vesztes, igaz? Aki a második díjat kapja. És az olimpiai győztes nem fut nálam 100-szor gyorsabban, hanem most maximum 5-ször vagy 10-szer gyorsabban rohanunk. Ami arra utal, hogy minden mérés azt mutatja nekünk, hogy a teljesítmény igenis korlátok. Van neki felső korlátja, ezek lehet egy picit mozgatni idővel, de azon a felső korlát közül rengeteg egyén van, akinek nagyon is összehasonlítható teljesítménye van. Tehát nem lehet azt a célt elérni, hogy én 10-szer jobb zongorista leszek, mint a mostani legjobb zongorista. Ilyen-ilyen reménytelen. Viszont nagyon másként terüljük fel, hogyha kvantitatíven nem a teljesítményt akarjuk mérni, hanem a sikert. És erre először azt ötöttem rá, amikor Győrről voltam 2009-ben, a Pingvinnél a kiadónál, és aki a szerkesztőmmel, hogy kíváncsiságból beszélték közben azt, hogy nézzük meg, hogy mi van most a piacon, milyen könyvek vannak a piacon, és hogy áll ez a bestseller lista. És abban azon a héten jött ki a Dan Brown-nak az egyik nagy sikerű könyve, a Single, és azon a héten jött ki egy csodálatos könyv, Nicholas Sparks, The Last Song. Na most, ha megnézzük a bestseller listát, akkor látsz, egyik volt az első, és a másik a második. Úgy tűnt igazán, hogy egy kicsit a Nicholas Sparks egy picit keményebben dolgozik, és az kiadója egy kicsit aktívabb, akkor valószínűleg a másodikból első lehet, igaz? Viszont, ha megnéztük a számokat, hogy kiadóra kezdve előtt a számokat, hány példát adtak el, kiderült, hogy a Nicholas Sparks könyvből kb. 10 000 példányt tervezem a héten, ami egy óriási szám egy héti adásra, igaz? Viszont a Lassingból 2 millió példát. Mire mutat el? Az, hogy a siker bár a teljesítmény nagyon is korlátok. Tehát nehéz eldönteni azt, hogy tényleg mennyivel jobb a Dan Brown könyv, mint a Lassingból, és nem valószínű, ez nem ezerszer jobb. A siker viszont korlátok. Tehát olyan szempontból, hogy az a közösségnek a mértéke, és ilyen szempontból nagyon-nagyon sokan vagyunk, rengeteg lapátra tudunk rádobni arra a sikerre. Tehát, ha jól megnézzük, akkor az első és a második között nem annyi a különbség, mint a teljesítményben, hanem igenis óriási körülmények volt, különbség vannak a sikerben, de nem a teljesítményben. Úgyhogy valahol ennek a kettőben, ennek a két dolognak kapcsolatát igenis nagyon is mélyen meg kell értsük, és tisztában kell vagyunk azt, hogyha tényleg abban gondolkodunk, hogy egyfajta ősök terve mozgalmunk sikeres legyen, akkor nem elégséges arra törekednünk, hogy teljesítményt növeljünk, hanem igenis oda kell figyeljünk arra, hogy a közösség hogyan fog ezekre reagálni. Mert valahol, ha jól megnézzük, akkor nagyon kis különbségek a teljesítményben fel tudnak növekedni, és ilyen dominó hatásként óriási különbségeket tudnak manifestálni a társadalomban. Vagyis, ha már a hősök terén tartunk, akkor gondolkozunk el, hogy a hősök számára. Ez azt jelenti, hogy nem csak arra kell koncentrálni, hogy hősöket termeljük, hanem az is nagyon-nagyon fontos, hogy a társadalom észre tudja venni, és be tudja fogadni, értékelni tudja őket. Köszönöm szépen a figyelmet!